Sziasztok! Szép új hetet mindenkinek! Ma avval kezdeném elsősorban, hogy nagyon szépen megkérném az összes médiát, meg az újságokat, meg az orgánumokat, meg mindent, hogy most már hagyják abba ezt a majkaféle témát, nem mintha állást szeretnék foglalni, még a fűbe valami is kiesett, öcsém. És az éjjel, amúgy egész éjjel a Majka rezidencián töltöttem az éjszakámat, na nem úgy, csak álmomba, úgyhogy már annyira elegem van ebből a témából, és ezt annyira bírom, hogy a média, hogyha van valami sztori, hallod? Hát annak az embernek még a veséjét is kiszedi, szóval, hogy erre miért van szükség? Meghallgattuk, tudomásul vettük, mindenki, akinek volt rá ideje, odaírta a véleményét, de most már, hogy mindenből már ez folyik, tényleg. Én meg álmomban hajnival vergődök, meg a 2 gyerekkel. A Majka nem volt ott, az valahol biztos Bingisztánban volt, vagy mit tudom én. Mindegy, valami ajtót nem tudtunk bezárni, úgyhogy felébredek, az se ajtó, se hajni, se gyerekek. Mondom, jó reggelt, szép álom volt. Komolyan mondom, kész vagyok. Úgyhogy most megint elindulok egy útra. Megyek a Bauhausba. Van ám itt is Bauhaus. Úgyhogy ott fogok most vásárolni. Most nem tudom menet közben a fülbevalomat visszarakni, nem baj, hogy egyfülű leszek, mint a jumurdzsák. Már az 2 fülű volt, csak egyfülűben volt fülbevaló. Jaj, be van borulva, lesz eső, nem haragszok. Na most meg sárgára vált, köszi. Most tényleg rákényszerítesz, hogy ekkorát fékezzek? Na itt a fülbe lógom. Ezt meg kell tartani. Gyerekek. Jó volt a hétvégétek? Nekem jó volt. Ma már annyit dolgoztam otthon, mert egy asszonynak mindig mennyi dolga van, ugye? Brutál. Tényleg. És akkor ilyen hülye álmokat kergetek. A múltkor meg azt álmodtam, ez is egy érdekes volt. Nem tudom, valahol néztünk egy 2,5 szobás lakást, és képzeljétek el, úgy mindent így végignéztem, és nagyon sok minden, ami ott a lakásban volt, valakire emlékeztetett, mindegy, és akkor na, mondja a Petya nekem, hogy gyere, nézd meg még azt a fél szobát. Hallod, és akkor arra ébredek, hogy csörög a telefon, és a Fruzsikám, az én drága egyszem lányom, azt mondja nekem, hogy szia anyu, aludtál még? Hát mondom, most akartam bemenni a fél szobába, de hát mondom, most már nem fogok bemenni. Úgyhogy gyerekek, tiszta, vidám az élet, nem szabad keserűznek lenni, mert akkor megromlik az egészség, ami nagyon hamar bekövetkezik. Úgyhogy ha humorral kell túlélni ezeket az életnek a különböző fájdalmait, persze, hát belül mélyen mást érzünk, de kifelé muszáj egy kis életet vinni, mert hát boldogság csoki szírom, ezt tudom mondani, tényleg. Örüljünk, éljünk, legyünk boldogok annak, amink van, becsüljük meg az embertársainkat, mindenkit szeressünk, mert mindenkit szeretek, mindenkinek megbocsájtok, de nem felejtek, hát azért, na, van az olyan, hogy jó, van egy fenne, te ilyen voltál, de azért mindegy, nem ez a lényeg, hanem hogy ragadjon a bélyeg. Úgyhogy megyek megint a kis utamon, mindig ezen az úton kell menjek, hogyha főleg a város felé akarok bejutni, úgyhogy nincsen semmi gond, megyek, haladok, nézem az előttem lévőket, megyek a Bauhausba. Amúgy most nemrég voltam otthon, és képzeljétek el, hogy jártam. Hát csak én lehetek ilyen szerencsétlen, aki úgy közelebbről ismer, azt tudja, hogy hát ilyen dolgaim szoktak így lenni. Na az a lényeg, hogy utolsó éjszaka egy barátunknál aludtunk, mert korán reggel vitt ki minket a busz megállóba. És ugye meg volt a helyjegy a telefonon, és ugye pénztárcában van a személyigazolvány, mert az unokám még nincs 14, és akkor ő is így ingyen utazott. Hát még én sem vagyok 14, alig múltam pár évvel, hát én is ingyen utazhatok. És akkor
Felszállunk a buszra, Pest felé, néz a sofőr, azt mondja, az oké, hogy itt a helyjegy, de hát ehhez kellene valami igazolvány. Ja, mondom, hát persze, az is van. És akkor képzeljétek el, így rám néz, azt mondja, hát magát még 65-nek se nézem. Hát mondom, pedig kicsit több vagyok, és akkor azt mondja nekem, hogy na jó van, menjenek, de közben én kotorászok, keresem a pénztárcámat. Na hát itt volt a baj, hogy azt mondta, hogy na jó van, menjenek. Azt mi jó van, mentünk, leültünk, elutazgattunk Pestre, ott a Népligetnél gondoltam, hogy iszok egy jó kávét. A kislány mondta, hogy akkor ő egy vizet kérne, meg egy kis kekszet. Keresem a pénztárcámot. Szerintetek meg volt? Nem. Na már most, hogy a bánatos, mondom mindjárt, hogy mibe, hogy fogok én felszállni a repülőre, nincsen személyigazolvány. Fő van Petyát, azt mondja, menj el a reptérre, aztán menj be a rendőrségre, aztán, hát, add elő magad valamit. Hát előadtam. Hát nagyon szomorú voltam, mert csak eurónk volt, és azt meg Magyarországon nem kötöttük el, de a reptérre elkötöttük. És akkor bevándoroltunk a reptérre, oda megyek a pulthoz, azt mondja, mondom a nőnek, lesz, és mondja meg, hol van itt a rendőrség. Azt mondja, nem tudja, menjek az információhoz. Mondom, oké, megyek az információhoz. Azt mondja, egész lent, földszinten. Hát alig találtam meg, jó el van dugva. Azt mondja, bekopogok, mondja a rendőr, előrejelzem, hogy életemben még ilyen rendes rendőrre nem találkoztam. Tessék, azt mondja, csak jöjjön, mondom, hogy mi ez, már tudja, hogy én nekem mi a probléma. Úgy fogadott, mint hogy én már tudta volna a tényállást. És akkor azt mondja, feljelentést szeretne tenni? Mondom, nem én, inkább bejelentést. Azt mondja, ja, hát akkor maga nem az, akit én várok, hát mondom, gondoltam. És akkor elmondom neki a történetet, hogy sajnos nincs meg a pénztárcám, és hát valahol elmaradt, mindegy. És akkor azt mondja, hát akkor sajnálom, hogy nem tudnak elutazni, csak följött velem ugyanoda a checking ablakhoz, ott volt egy ilyen felsőbbrendű valaki, nem tudom, mostanában olyan nevek vannak, hogy kicsit tudom mondani, hogy Suspicious, mindegy, az. Survivor, nem a Survivor, mindegy. Na nem akarok hülyeségeket mondani, mert tényleg nem vagyok ennyire hülye, csak most nem jut eszembe ez a titulus. És akkor mondja, Hapsi így csinál, hát felőlem elmehetnek. Hú, mondom, Dick, hát nem is olyan problémás ez a helyzet. És akkor mondja, hogy hát egy eset van, hogyha itt élnek, akkor viheti. Hát mondom, ja, hát akkor ez jó, mert itt élünk. Na, és akkor visszamentünk, írtunk egy papírt, megmutattam az itteni személyét, sabalába, a kislány már tükörnőt írt, hogy mami, mit mondtak? Mondom, mehetünk, nyugi. És akkor a rendőr mondja, hogy jaj, nehogy most engem belevigyen egy ilyen gyerekrablás. Mondom, dehogy is, mondom, Isten ments, mondom, nagyon köszönöm, hogy ilyen rendes volt, de mondom, nézze meg, az unokám most írt, hogy mit mondtak. Hát mondom, ott ül szegény, már annyira menne haza, ilyen elkapta a honvágy, tök rosszul volt, beteg volt, minden baja volt. Engem meg az őrület, hogy elvett 7 napot, na mindegy. De hát megértettem, mert én is gyerekkoromban olyan honvágyas voltam, brutális ez az erős kötődés tényleg, a köldögzsinór ez nálunk nagyon régen lett, vagy talán el se lett vágva, én nem tudom, na mindegy. És akkor kértem ilyen asszisztenciát, mert vannak némi problémáim, ilyen 15 perces menést tudok véghez vinni, de majd most megoperálnak, úgyhogy remélem visszakapom a járásom, és akkor képzeljétek el, tudjátok, ez úgy van, hogy akkor beütetnek egy ilyen buszszerűségbe, és akkor annak van egy ilyen kas, így fölemel, és akkor a repülő ajtaját kinyitják, és akkor tisztátok be először. És akkor beülünk ebbe a kasba, azt mondja a lány, annyira rögtem, azt mondja, mami, most mi ebben fogunk utazni? Mondom, nem, halljátok, ne haragudjatok, de halálra rögtem magam. És akkor, nagy nehezen kinyitották az ajtót, és akkor bevándoroltunk, leültünk a helyünkre, hát brutális volt, úgyhogy, és akkor egy hét múlva megérkezett a csomag, jött benne mindenféle, amire szükségem van. Gyerekek, komolyan mondom, ennyi ésszel, meg egy vödör mésszel elmehették festőnek. Na hát ez van, de hát most mit csináljak? Az ember már néha ilyen felejtős, meg így néha így elkeverednek a gondolatok, én nem tudom. Tudom, az volt a baj, hogy este, mert
Mert kimentünk mi a pécsi buszpályaudvarra, és meg akartam én venni ott a helyszínen a helyjegyet. Csak hát olyan nagy urak, hogy este 6-kor már nincs nyitva jegypénztár. Ja, mondom, dikkendári, hát akkor most mit csináljak? Érted, meg kellett vennem online. Online, meg akkor az asztalhoz oda vittem a pénztárcámat, kivettem a bankkártyámat, és akkor online kellett kifizetni. És akkor én szépen ott a pénztárcát visszaraktam az asztal sarkára, ráraktam a telefont, közben elkezdtünk vacsorázni. És akkor elnyomott a kaja, és a pénztárca meg ott maradt. Na, köszi szépen! Úgyhogy azt mondja nekem a rendőr, hogy mennyi érték volt a pénztárcában. Mondom, nem sok. Azt mondja, hála Isten, mert ha 300 000 forint lett volna benne, akkor már bűncselekmény, és akkor ő neki feljelentést kell tenni. Mondom, Jézus Máriusz, dehogy volt benne 300 000. Hát dehogy hozok vissza 300 000, ha már egyszer hazaviszem, akkor csak elkötöm, nem? Hát nem, azért viszem haza, hogy elkötsem. Úgyhogy, na mindegy, olyan sztoriaim vannak, hogy komolyan, néha magamon is meglepődök. Hát jó van, Anna, hát király vagy. Egyszer képzeljétek, ezt még elmesélem. Ez már nagyon-nagyon régen történt, még fiatalságom idején, nagyon-nagyon Kesztyűgyárban dolgoztam, imádtam ott dolgozni különben, és sajnos az egyik főnök egy ilyen, mit tudom én, nagy főnökasszony volt, nem tudom már a beosztását. Mit tudom én, már régen a szocializmusban milyen beosztások voltak, na mindegy, ő egy ilyen főnök asszony volt, nem dolgozott, csak az irodában volt, és szegény meghalt. Hát elég fiatalon. És akkor pont Anna volt ő is, és pont Anna napon volt a temetése. Hát mondom, azért úgy sajnáltam szegényt. És képzeljétek, megyünk a temetésre, a gyárba elengedtek, megyünk a temetésre, 5 csaj ült a kocsiba, én vezettem. És tudod, ott az ipari útnál jövök ki, hogy ott úgy elkanyarodjak a temető felé. Aztán ott van egy ilyen félresáv, amin ott megvárod, hogy ki a bőrgyár felől, a hídról jön lefelé, hogy elmenjen, hogy ne zaklassad. Aztán képzeljétek el, hogy én ott szépen udvariasan állok, így nézegetek, hogy na mikor jön valaki, mikor nem. Ez is csak odaáll egy hapsi mellém, azt mondja nekem, na mi van, Franci? Mondom, milyen Franci? Talán Anci. Hát képzeljétek el azt a röhögést, ami ott lezajlott, és így mentünk a temetésre. Hát nagyon bunkók voltunk, mert hogy egymásra néztünk, akkor mindjárt volt a Franci, meg az Anci. Úgyhogy eszméletlen dolgok történnek a világban, de ezek mindig visszagondolva tényleg boldogát teszik a napjainkat. Úgyhogy szeressük egymást, gyerekek, az élet úgyis tovaszáll, tényleg ez nagyon igaz, és ha szeretet van, akkor minden van, és akkor mindent meg lehet oldani. De hát sajnos ez most az otthoni dolgokra nem mindig jellemző, ami nekem nagyon fáj, hogy ott milyen mocskolódások folynak. Úristen az égbe! Na mindjárt megérkezem a Bauhausba. Egész délelőtt sütött a nap, ragyogó napsütés volt. Jó, hát amint látjátok, én nekem volt egy kis frizura igazításom, és most még vizes a hajam, mert hát itt megszáradt pikpak, aztán itt meg nem számít, hogy jössz, azt hiszik, hogy be van habozva. Azt ilyen göndör. Hát mindegy, hogy mit hisznek, mert engem aztán abszolút nem érdekel. Hát itt aztán meg főleg, ahol emberek úgy ledobják. Esküszöm, nem rossz indulatból, de majd csinálok videót, amikor sétáltatom a kutyát. Azt jönnek ezek az ifjú lányok innen-onnan, különböző országokból. Hát uram, bocsá, tényleg, becsett Úristenemre. Büszke vagyok magamra, és nem akarok bántani senkit, az ég adta egy világon, mert sok mindenki nem tehet arról, hogy milyen. De azért tényleg egy kicsit adjunk már magunkra. Nem sokat, de egy kicsit. Na megérkeztem, igaz, hogy nem Bauhaus, hanem Brico Depot. Úgyhogy remélem, hogy megkapom, amiért jöttem. Mert itt azt akkor hiába háborgok, a kutyát nem érdekli. Megmutatom, nem mutatom meg, ma nem szórakozok. Légy szíves, csukd be az ajtót. Gyerekek, ezt nézzétek.